Nyálváros önkormányzatának képviselő testülete május 31-én megtartotta éves munkarend szerinti soros ülését, amelyen 29 napirendi témában hoztak döntéseket. A legfontosabb napirendi témákról az alpolgármestert kérdeztük. Javaslat hangzott el a közterületen történő szeszes italfogyasztás korlátozásáról szóló önkormányzati rendelet módosítására. Miért volt erre szükség? Erre a rendelet módosításra azért van szükség, mert sajnos előfordul gyárterületén, hogy egyes boltok előtt szeszes italt fogyasztanak bizonyos személyek, és az ő ellenük, hogy könnyebb legyen az eljárás megindítani, ez miatt kellett a rendeletet módosítani. Ugyancsak javaslat hangzott el, már a közterületi térfigyelő rendszer bővítésére ez mely városrészen fog megvalósulni? Sajnos Gyálvárosát sem kerül el az illegális szemétlerakás. Erre a kamerarendszer bővítésre most azért volt szükség. Most Gyál külterületén fogunk elhelyezni kamerákat. Ott, ahol úgy gondoljuk, hogy a legfertőzöttebb a terület a hulladék szempontjából, erre a környezetvédelmi alapból körülbelül 2,5 millió forintot fogunk biztosítani, és reméljük, hogy ezzel ki tudjuk szűrni azokat a személyeket, akik szemetelnek. Téma volt a 2018-as intézményi felújítások. Milyen intézményekre gondoljunk? Elsősorban városi intézményekre? Így van, elsősorban a városi intézményekre kell gondolni. Ezt minden évben végre szoktuk hajtani, ezt az úgynevezett nyári intézmény felújítási programot. Ebbe a három iskola tartozik bele, az óvodák, valamint a bölcsöde. Nagyságrendileg 10 millió forintot fogunk költeni most az épületeink karbantartására. A BEM József utcai temete ravatalozó javítására szükséges pénzügyi fedezet biztosítása is napirendre került. Így van, sajnos egy-két helyen beázik a ravatalozó, hiába újítgatjuk föl és javítgatjuk, úgyhogy most erre a képviselőtestület ezeknek a beázásoknak a megszüntetésére nettó 580 ezer forintot biztosította a Városi Szemeltetési Kft. Részére. Alpolgármester úr, még egy téma a végére, ez pedig egészségügyi téma, házi orvosi praxis elidegenítéséhez való hozzájárulás megadására és a területi ellátási kötelezettség vállalására vonatkozó megbízási szerződés megkötéséről tárgyaltak. Dr. Piszker Éva házi orvos nyugállományba vonul, innen is meg szeretnénk neki köszönni azt a munkát, amit idáig végzett a városban, és eladta a praxis jogát Dr. Bíró Zsoltnak, aki át fogja venni az ő körzetét. Ezen kívül a gyáli képviselők elfogadták Pápai Mihály polgármester beszámolóját a legutóbbi rendesülés óta történt fontosabb eseményekről, valamint a lejárt határidejű határozatok végrehajtásáról. Megszavazták Gyálváros önkormányzat 2017. évi zárszámadását, azaz a tavalyi évi költségvetés alakulását. Ezután elfogadták a képviselők járdafelújítási koncepciójának elkészítését. Szintén megszavazták az ebrendészeti telep felújításáról szóló javaslatot, amelynek köszönhetően több millió forint értékben újulhat meg a telep egy nyertes pályázat esetén. Elfogadták a gyáli polgármesteri hivatal 2017. évi belső ellenőrzés vizsgálatainak eredményeiről szóló tapasztalatokat is. Gyálváros önkormányzata éves munkarend szerinti következő soros ülését június 28-án tartják a Városháza tanács termében.